Sziasztok! Az ágy alá befekvős srác vagyok az internetről. És 5 percem van, mielőtt éhen halok. Már nagyon éhes vagyok, úgyhogy gyorsan össze kell ütnünk valamit. De mit csináljak, hogyha nincs itthon semmi, csak maradék rizs? És tonhal. Lehet-e rizsből és tonhalból összeütni valami finomságot? Gyertek velem, próbáljuk ki! Gyorsan, nincs idő már elmosni az edényt. Amiben a hús sült, abban is lehet ezt az ételt elkészíteni. Csak bele kell tenni a maradék rizst. Ennyit, és ezt fogjuk megpirítani. Ebbe pedig belemegy a tonhal. Utálom a tonhalatti, hogy vagytok vele, nem tudom, hogy összeálltából kiészik tonhalat. A levét leöntjük, hogy annyival kevesebb tonhal íz legyen benne, és hozzáadjuk. Most, hogy kiszedtük a maradék tonhalat is. De jó illata van, mint egy macska eledel. Most felrakjuk ide pirulni. Ha nagyon vad kedvedben vagy, akkor 2 tonhalat is lehet beletenni, de akkor már tényleg nagyon büdös tonhal íz lesz. Amint hallom sistereg, ilyenkor hozzá kell adni még egy kis olajat, hogy ne égjen meg. Egy kis sóbors kombótól pedig még senkinek nem esett baja. És hogyha van otthon, akkor rakhatsz bele citromét, az segít elvenni a tonhalnak a büdös halízét. Minél többet raksz, annál jobb. Alakul. De gusta. Úgy döntöttem, most nagyon vad kedvembe vagyok, és ezért belerakok még egy tonhalat. Mert szükségem van a fehérjére. Ez olajos, ebből akkor nem öntöm le az olajot, és akkor így nem kell hozzárakni az ételhez. Minél több fűszer kell bele, hogy elvegye a halnak az ízét. Kész is van. A vízszel, amit hozzáadtam, megpult a rizs. Így néz ki most. Kóstoljuk meg. Hát ha olyan finom, mint amilyen jól kinéz, akkor ez egy gurmé étel. Kicsit fóvó. Egyébként nem rossz. Citrom segít elvenni a tonhalat. Bocsi, csak a gyerekek sírnak a pincémmel. Mindjárt viszek nekik is, ne aggódjatok. Ha esetleg valaki olyan gazdag tőletek, hogy van otthon majonéz, akkor azzal is lehet ez az ételt enni. Tele lehet nyomni majonézzel, és így elkevered, vagy tartármártás. Így még egy plusz íze van. Na megyek már, megetettem a gyerekeket a pincében. Próbáljátok ki ezt a receptet, hogyha nincs otthon más, csak tonhal és maradék rizs. Most már legalább jól laktok így is. Írjátok meg kommentbe legközelebb, milyen receptet csináljak. Sziasztok!